Mi? És az a jó, hogy a 100-as motorok le vannak korlátozva, nem akkorát fordulnak, mint ez. És fordult. 70-es tempóban van. Nem van. Csani, csináltok még egy kicsit. Hát szerintem egy ilyen 10. Hát amennyivel a víz fog. Meg azért a másik csónakba, mondjuk egy ilyet, mit tudom, átszaladni oda, azért kellett egy kicsit. Ebbe Az is jó csónak jó volt, nagyon jó volt. De ez a csónak sokkal stabilabb. Hát figyelj, 150 centi Nagyon jó. Csak Nagyon ott ugye a tetszik. kavicstól féltem a mosoni nagyon, mert az rohadt kavicsos. Hát kavicsos. Figyelj, Ott az arra elején kell, vigyázni súlyázásnál kell vigyázni Igen. vele mindig. Hát meg nem kötsz ki a partot, kifutsz a kőre, meg ilyen. Igen, mert azzal megcsináltam, azt nem sajnáltam a facsónakot. Hát azt se tesz jót mondjuk. Legalább annyi kára legyen, aki ellopta a mocsot, hogy összehúztam kicsit az ajt. Hát majd megmérem, kíváncsi vagyok, mit megy, de 40 fölött megy, 43 4. Közvetlen biztos. Majd menj át, mert itt lesz a koszos. Menj át közötte. Emberi mocsok.